fölteszem. Adtál már? Remélem meghaltál. Baszódj meg! Ugye tudod, hogy most amúgy megy a fraps, és ezt most így felvesszük. Nem baj, akkor is. Vérezzen az orrod. Bazd meg. Ez nagy oltás volt. Hát az a képről jutott eszembe. Melyikről? Úgy brutális. Bazd Melyik? meg, melyikről vajon? Mi jön ki, amikor beinvite-olsz? Hülye gyerek. Az ezért retkes képen ezért Steven. De az mi akar lenni, azt te vagy? Nem, az Nem. egy herceg, akit megmérgeztek. Azt Jókori a- trónok harcolni minden. Azt a... Jó lenne, hogy tudnám mi az. I will smash your fucking face like Mountain did. De akkor is viccesen néz ki. Oberin Oberau. Komberau. UAV-t? Hogy basszátok meg? Hát érted, 20 per 6 vagyok. BG. 13-5? Only sniper, az király. Szárvány. Szar a KD. 2,6? Wow. Dobják ide. Kinek Bazi, 2,6. Te kussolsz Nem kell. lőj a kurva anyád! Ne! Mert zárni vagy rögötök. És miért nem tudsz? Béna. Hülye köcsög. Remontada. Mi? Remontada. Igen.